Sziasztok, üdv mindenkinek! A Keychron most már hosszú ideje megbízhatóan szállítja a magyar felirattal ellátott billentyűzeteit hazánkba. Ezek érkezéséről én általában már jóval korábban tudok, viszont a mostani JHE8K szériáról nekem sem volt sok információ, mindössze annyit tudtam, hogy olcsó lesz. Viszont most megérkezett a TKL változata ennek a szériának, a J8HE8K, és ideje megnézni, hogy ezért az olcsóságért milyen kompromisszumokat kell kötnünk. A Keychronnak korábban is volt már J-szériája, szóval a névválasztás nem lett túl szerencsés. A számozás továbbra is egy külön történet a cégnél, így sem érdemes túl sok logikát keresni. A csomagolás egy fekete doboz, ami egy fokkal masszívabb lett, mint a B-szériánál, viszont még mindig egyszerűbb, mint amit a Q-sorozatnál megszoktunk. Ami viszont egyből szemet szúrt kicsomagoláskor, hogy a dobozon nem csak a magyar zászló jelent meg, hanem a termékképen is már a magyar kiosztású billentyűzet volt látható. Ilyet eddig a Keychrontól nem láttam. Belül a szokásos elrendezés kapjuk, felül a papírok, alatta külön rekeszben a kábel, a szerszámok és a keykepek, de persze a legtöbb hely magának a billentyűzetnek kellett. A J8HE8K egy 75%-os billentyűzet, ami, ahogy az a képeken is látszik, magyar feliratozással érkezik. A következő érdekesség, amit észrevettem, hogy ez a billentyűzet most először Windows Keycap szettel felszerelve érkezett. Természetesen a Macintosh kiosztáshoz szükséges keykepek is ott vannak a dobozba. Méretben 328 mm hosszú, 148 mm széles és elől 21,6 mm magas keykepek nélkül. A tömege 956 g, tehát nem éri el az 1 kilót. A tömeg és az ár alapján az már sejthető, hogy itt egy ABS műanyagházról lesz szó. A fekete burkolat alapból 4 fokos dőlésszöget kapott, amit az alján található kihajtható lábakkal 2 további fokozatban lehet növelni. Alul a 4 sarokba gumitalpak gondoskodnak arról, hogy a billentyűzet intenzívebb használat közben se csúszson el az asztalon. Hátul a bal oldalon lévő USB-C porton keresztül csatlakozik majd ez a billentyűzet a számítógépünkhöz. A mellékelt fekete szőtt kábel enyhén merev, mindkét vége USB-C csatlakozású, de kapunk hozzá egy USB-A átalakítót is. A csatlakozón jól látható a 8K-s jelölés. Ez a modell kizárólag vezetékesen lesz használható. Az USB-C bemenet mellett találunk egy váltógombot is. Ez nem a szokásos Windows Macintosh kapcsoló, azt az FM plusz Caps Lock kombinációval érjük el, hanem a különböző üzemmódok között vált itt majd a billentyűzet. Ezt a képességet viszont a szoftverben is be lehet állítani majd billentyű kombinációra. Ez a billentyűzet papíron gasket mount felfüggesztést kapott, azonban a gyakorlatban egy eléggé merev darab lett. A belső felépítésnél a megszokott hangcsillapító rétegeket ezúttal is megkapjuk, tehát többféle fóm is került a házba. A PCB HATSWAP támogatással rendelkezik, így a kapcsolók forrasztás nélkül lesznek cserélhetők. Közelebbről megnézve látszik, hogy északi tájolású ledeket használ, amit a keycapen lévő feliratok elhelyezése is lekövet majd. A Lime névre keresztelt kapcsoló már a Keychron új generációs Hall Effect kínálatából érkezik. Ezek az új switchek kifejezetten a 8K-s HE platformhoz lesznek csak jók. A teljes ház és a stem is pontból készült, ami kifejezetten jó hír anyaghasználat szempontjából. Ez egy lineáris kapcsoló, nagyjából 30 g force körül indul, a bottom out pedig 55 g force lesz. A teljes út mindössze 3,5 mm. A Lime gyárilag kent és az alsó házrész már teljesen zárt kialakítású. A J8HE látható szürkés-kék-fekete cherry profilű keykepek szintén már az új generációt képviselik. Ezek ABS műanyagból készültek magyar feliratozással és átengedik a fényeket. Az előző generációhoz képest itt már egyértelműen jobb minőséget kapunk. A jobb felső sarokban a jól ismert fémknop található, amit természetesen forgatni is lehet. Ennek funkciója szintén szoftverből testre szabható. Itt az ideje megnézni, hogy mit is tud ez a billentyűzet a gyakorlatban.
A billentyűzet hangja összességében rendben van, főleg egy gamereknek szánt modellhez képest. A kapcsolók továbbra is jól teljesítenek, ugyanakkor a spacebar hangján érződik a legtöbb kompromisszum. Hiányoznak azok a finom hangolások, amiket a Keychron magasabb kategóriás modelljénél már megszoktunk, például a stabilizátorok jobb kenése, vagy a spacebar alatti extra csillapítás. Mivel a Keychronnak ezen terméke Hall Effect kapcsolókat használ, így elsősorban játékosoknak készült. Ezek a kapcsolók nem mechanikus érintkezéssel, hanem mágneses érzékeléssel működnek. Ennek játék közben a legnagyobb előnye az állítható érzékelési pont és a Rapid Trigger funkció, amivel gyorsabban és pontosabban lehet majd reagálni. Aki ebben a témában jobban is elmerülne, annak javaslom, hogy nézze meg a korábbi videómat a Hall Effect kapcsolók működéséről. A billentyűzet magyar nyelvű szoftverét szerintem már nem kell külön bemutatni, továbbra is az egyik legjobban használható a piacon. Itt részletesen testre szabhatjuk a kiosztást, makrokat állíthatunk be, és finom hangolhatjuk a kapcsolók működését játékhoz vagy munkához. A háttérvilágítás természetesen teljes mértékben testre szabható. Összesen 24 különböző fényhatás közül választhatunk, az egyszerű, egyszínű világítástól kezdve a dinamikus mozgóeffektekig van minden. A Perky RGB is támogatott, így minden egyes billentyűnk akár különböző színnel is világíthat. Sőt, az effektek kombinálására is van lehetőség, ami azért nem túl gyakori megoldás ebben az árkategóriában. És természetesen, ha valaki nem használ RGB-t, annak jó hír, hogy a háttérvilágítás akár teljesen ki is kapcsolható. A J8HL magyar kiosztása jelenleg csak a hazai piacon érhető el. A tesztpéldányt a Gamers Life-tól kaptam, de persze az Afterosnál is beszerezhető ez a billentyűzet, ami körülbelül 29 000 forintért vásárolható majd meg. Ez az ár ebben a kategóriában teljesen reális, főleg ha figyelembe vesszük a Hall Effect technológiát, a szoftveres lehetőségeket és a gaming fókuszt. A Keychron ezzel a billentyűzetével tovább bővítette a Hall Effect billentyűzetes kínálatát, és bár úgy gondolom, hogy van olcsóbb ilyen típusú billentyűzet a piacon, azonban szerintem ezt a pár ezer forint pluszt mindenképpen érdemes hozzátenni, és erre a billentyűzetre beruházni, hiszen itt egy nagyon jó kapcsolót kapunk, egy oké felépítést, nagyon jó a szoftveres támogatottság, nagyon jók lettek az új fénybeállítások, szóval minden adott, hogy egy jó gamer billentyűzetről beszélhessünk, szóval szerintem nagyon sok játékos számára egy kiváló alternatíva lett a J8HE 8K. Ha tetszett ez a videó, akkor dobd rá egy lájkot, ezzel nagyon sokat segítesz a csatornának, és hogyha gondolod, iratkozz fel, hogy ne maradj le a következő tesztről. Sőt, az X-en is megtalálható vagyok, ahol a nagyobb cégek technikai újdonságait szinte azonnal megosztom. Köszönöm, hogy itt voltatok, remélem, hogy tetszett ez a videó, ha igen, akkor találkozunk legközelebb is. Sziasztok!